Az, az utolsó találkozás az mind a két fél számára eléggé emlékezetesre sikerült, hiszen itt együtt próbáltuk meg átvészelni azokat a pillanatokat, amíg megtudtuk, hogy hol is folytatjuk ebbe a bajnokságba. Sajnos ugye mind a két csapat az alsóházban végezte. Igazából számunkra most kezdődik ugye a rájátszás. Nagyon-nagyon örülök annak, hogy a kupa meccsen sikeresek voltunk, és pozitív attitűddel tudunk belemenni ebbe a mérkőzésbe. Az a probléma, hogy nagyon keveset tudtunk edzeni, mivel nagyon sűrű volt a program, mert játszottunk két meccset hétfő-szerda, úgyhogy kedden volt egy regenerációnk. Csütörtökön én úgy gondoltam, hogy a játékosok megérdemlenek egy szabad napot, mert azért volt egy hosszú utazásunk két mérkőzéssel, és a itthoni TF ellen az elég futós, nagyiramú mérkőzés volt. Pénteken tudtunk egyet edzeni, és akkor ma újra itt vagyunk, hát majd megnézzük, hogy melyik arcunkat fogjuk mutatni a mai mérkőzésen. Az alsóházban már nem tagja Ninoslav Aleksic a Kecskemét keretének, így a fehérmezes vendégek a szerb válogatott nélkül próbálták megszerezni idénybeli első győzelmüket az Aramis ellen. Ez viszont nem tűnt egyszerű feladatnak, még annak ellenére sem, hogy a rájátszás nyitányán a Nyír Gyulaj 10-2-re verte a budaörsieket. Nem kellett játékba avatkoznom sokszor, mivel csúszott-mászott a csapat, pontosan az ellenkezője volt, mint az előző meccsen. Mindenki vértivott és felszántattuk a pályát, és futómennyiségben kétszeresét nyújtottuk, mint az előző mérkőzésen. Az Aramis szerezte a mérkőzés első találatát a 14. percben. Ekkor a góllövőlista másodikja, a Büki Baltazár vette be a vendégek kapuját. Azt vettem észre, hogy kevesen van úgymond az Aramisnál azok játékosok névsora, akik esetleg ugye vitték a hátán a csapatot. Most viszont az a kevés játékos a szívét, lelkét kitette a klubért, és gyakorlatilag csúsztak, másztak, és ez a túloldalon sajnos nem volt meg, és főleg az első fél időben vettük a dolgunkat, de gyakorlatilag átütő erő nélkül. A bajnokságban október után eredményes Sámson Zoltánnak hála 2-0 volt a szünetben, ám a második fél időben szinte csak időkérdése volt, mikor szépítenek a többször is kapufáig jutó hírösvárosiak. Erre végül a 28. percben kerül sor, amikor Darko Riszt is megszerezte a 10. gólját a bajnokságban. Sőt, a Kecskemét az Aramisban nevelkedő Kulcsár Gábor találatával ki is egyenlített, ám a vezetést már nem tudta átvenni. Aramis kiválóan lassította a játékot az 5-4-jel, sajnos nehezen tudtunk rá reagálni. Döntő fontosságú volt, hogy ők szerezték meg a vezetést, de igazából utána mégis vissza tudtunk kapaszkodni a mérkőzésbe, ki tudtunk egyenlíteni, ott volt a lélektani fölény, de azt sajnos nem tudtuk kihasználni, megint ők szereztek gólt, és azzal nagyjából el is döntötték a mérkőzést. 5 perccel a mérkőzés vége előtt 4-2-re vezetett az Aramis, hiszen maga Edwin és Vatamány Dávid is mattolta a látogatót. A budaörsiek azonban tudták, hogy ez még semmire sem garancia, hiszen 3 héttel korábban a 40. percet is 4-2-es előnnyel kezdték. A Kecskemét mégis döntetlenre tudta menteni azt a találkozót. Most úgy érzem, hogy a mai mérkőzésen fejben mindenki annyira friss tudott maradni a meccs végéig, hogyha kellett, akkor vagy a kapus, vagy bármelyik mezőnyjátékos az utolsó pillanatban is még közbe tudott nyúlni. Nem gondolom mindig, hogy mikor egy ilyen nagyon jó, nagyon szervezett csapatot tudunk legyőzni, úgy gondolom, hogy az embernek elégedetnek kell lenni. Természetesen voltak hibák, amit meg fogunk beszélni, ki kell javítsunk, de én úgy gondolom, hogy a hibákból mindig lehet tanulni, mindig lehet előrelépni. Az, aki megelégszik a győzelemmel, én úgy gondolom, hogy az nem tud tovább fejlődni. Úgyhogy mi nem elégszünk meg, elégedettek vagyunk az eredménnyel, de viszont a hibáinkat azt viszont még egyszer megismétlem, azokat ki kell, hogy javítsuk. Az Aramisnak erre lesz ideje, hiszen legközelebb március 9-én lép pályára a bajnokságban. Ezzel szemben a Kecskemét jövő hétfőn ismét érdekelt lesz az NB1-ben, amikor a TFS-e érkezik a Sportgólhoz. Azt szoktuk itt mondani, hogy ugyanúgy készülünk tovább, most valamint változtatni kell, mert hogy ez nem működik, azt látjuk. Egyelőre még nem tudom, hogy mi lesz a következő lépés, de az biztos, hogy nyernünk kell. Tehát, hogy most már nincs mese, nem tudunk mellé beszélni.